Sziasztok! Dobrý večer, népettyém, úgy bizony, szevasztok csekkel. Igazán egyébként ne haragudjatok, bocsássatok meg, hogy kénytelen voltam elmenni dolgozni, bazd meg. De tényleg. Basszátok meg. Nagyba egyébként most a Gábornál voltam. Mi az aludja? Sábornál? Nagyba. Szommántak belőle, hát már megszűnt a szabadság, stb. Már a Bartos Isten a szabadság. Nekem nincs már egyébként, aki eltartsa a faszomat, bazd meg. Nincs. Régebben is dolgoztam műanyagfröccsön, üzembe, meg Vágóhídon, bazd meg. Attól függetlenül, ha valaki nekem egyébként napi szinten, most is egyébként a Bartos Cezár jófor, abból is iszok, stb. Milyen Bartos Isten szabadságról beszélünk, bazd meg? Amikor nagyba elvitték a Völgyhegyesen Nagy Bartost, mert a bartosizmus próbálta meg, bevitték a pszichiátriára, stb. Akkor nem engedik meg azt, hogy szabadon élj, bazd meg. Ide hátra, bazd meg, szeme. Hogy ez magántulajdon? Itt ittam meg a boromat, bebasztam, mint a disznó, aztán mondták, hogy ez nem működik, meg mit tudom, meg föl akartam egy sátrat, mondom, a szabadságban, mondom, nem elbad meg. Mocskos soha turha öregasszonyok se adnak munkát, meg semmi, bazd meg. Még egy. De... Na, egyébként ennyit akartam. Csak. Na, de... Másik meg... undirítő egyébként, amit ezek csinálnak, bazd meg. Erről akartam igazán livú beszélni, bazd meg. Hogy bazd meg egyszer valaki megszerzi a jogosítványt. Én se zsírért vettem a jogvizsgál meg. Ugyanúgy levizsgáztam, stb. Még 18 éves vagy 19 éves koromban. Ittas vezetésért 1 millióba. 1 millió forintot is elkérhetnek megbírságúnak. Hát nem tudom egyébként, hogy a kurva anyukat. Egyszer valaki kifizeti, elmegy vizsgázni, meg mindenféle, meg mert a vezetéshoz nem kell jogsigad. Jogsi nélkül, meg ittas vezetésére állítak 1 millió forintot a nagybajcsi radóban. Menjenek a picsába, bazd. Ha milyen alapon? Hát régebben egyébként úgy jól bevonták a jogsimat. Régebben egyébként úgy vezettem, hogy a kormány itt volt a kezem, de a másik kez a jobb kezemben, vagy ez a jobb keze. Meg itt volt a sörigye. Vagy sör, vagy bor, stb. Szóval ez már mindennek a teteje, bazd meg. 1 millió forint. Hát én mindig úgy vezettem, hogy hogy baleset, de ez csalessetmentesen, hogy állandóan pia nélkül be se ütem. Ott volt mindig a bor a kezem íbe, bazd meg. Mi a fasz közük van hozzá, bazd meg, ha én balesetmentesen vezetek, bazd meg, hogy megiszok 2 liter bort, vagy 3. Kinek mi köze van hozzá? Balesetet okoztam meg? Akkor mi közük van hozzá, bazd meg? 1 millió forint. Az. 1 millió forintos bírság.
No. Hogy aki az az undorító, hogy képesek bazd meg 1 millió forintot elkérni, megbírságolni. Hát persze, az államkasszát főköltöltetje. Most is elment a bohózkodásra, nem tudom hány milliárd forint, az meg a népszavazásra, meg a többi baromság. Föl kell tölteni valamivel az államkasszát. A rendőrök büntetnek, bazd meg, szondáztatnak. Szóval undorítólag tartom ezt a részét. Nem okoz balesetet, kinek mi köze van hozzá, hogy megívott az illető 2 liter bort. Én egyébként volt az udvarunk, részeg voltam. Vezetni tudtam. Az apámnak is egyébként ugyanúgy bevonták a jogsiját. Mert hogy ívott. Hajszál pontosan, bazd meg, beálltam a ízéba, az udvarunkba, és 4 kézláb kiszálltam. Okoztam balesetet? Nem. Ennyi úgy. Kinek mi köze van hozzá, hogy mennyit iszok, bazd meg? Balesetet okozok? Stb. Nem. Rendesen vezetek. Nem tudják már büntetés, már mindenbe gyakorlatilag már a fingás miatt is megbüntetik itt már az embert, bazd meg. Menjenek a picsába. Kurva anyjukba, bazd meg. Ki a világra öldötte őket, bazd meg. Na csak ennyit akartam. De. Ez nem a csapitalizmus, az a csapitalizmus áldozatai. Áldozata. Nem engedik meg a szabadságot valami. Na csak ennyit akartam. Hey! De úgy bizony, de konyek. Vége úgy. Sziasztok. Hónap kezdődik az ipar újra. Megyek dögözni. Dolgozni. De. Jó. Konyek. Szevasztok.